Sziasztok! A Recent Toys egyik innovatív tologatós játéka a Cross Teaser. A Cross Teaser nagyszerűsége egyszerűségében rejlik, ugyanis első ránézésre egy szimpla tologatós játéknak tűnhet, ám kirakása elég nagy kihívást jelent. 8 darab nagyobb elemből áll, és egy-egy ilyen elemen további 6 darab különböző színű kis kockát találunk. Ezeknek a nagy elemeknek az üres helyre való beforgatásával tudjuk elkezdeni, illetve folytatni a játékot. Miközben eltolunk egy ilyen nagyobb elemet, az menet közben fordul egyet, és egy másik színű kockával fogja kitölteni az üres teret. A játék célja nem más, mint hogy mindkét oldalt passzoljanak a színek, illetve középen üres hely maradjon, ekkor oldottuk meg ezt a kirakóst. Igazi kihívás jelentő fejtörő ez a Recent Toys-tól, amit neked is ki kell próbálni.